vendégeknek. Zöld-fehérben a hazai csapat. Mérkőzés 8. percében járunk. Egy előre emelt, egy előre vágott labda. Nem sikerül becseleznie magát Petersennek, de a beadásba Dabánli belelép, és itt saját kapujába juttatja a labdát. Nagyon korán megszerzi így a vezetést a Werder Bremen. Garcia rúgja középre, és Dabánli pattan meg, ami becsapja a kapus Schäfert. 24. perc. Szép megindulás. Garcia szökteti Huntot. Hunt helyzetben. Hozzáér Baumann, az ismétlés pedig már nem jön össze Petersentől. Jobban kezdte a mérkőzést a hazai csapat. Egy újabb labdaszerzés, egy kicsi. Garcia indul el. Hagyja ott a labdát Ekicsinek. Ekicsi vissza szélre. Hunt. A középe Elia, 2-0. Több mint 3300 perc után szerez újra gólt Elia. Nagyon hosszú idő ez. Száműzött volt sokáig, a második csapatnál is. Letudta a Juventusnál töltött időt gól nélkül, a Hamburgnál az utolsó évében sem volt eredményes, de most betalált Elia, és ha egyszer betalált, akkor onnantól kezdve remekül is teljesített. De még az első félidőben Kiyotake szépít, visszahozza a reményt. A Nürnbergnek egy bedobás után Hlusek húzza be középre a labdát, tovább pattan, Kiyotake pedig védhetetlenül bombáz a léc alá. 2-1-jel fordultak tehát a csapatok, jöhetett a második félidő, és annak az első valamire való megmozdulása. Egy beadás, Drmic közelről nagyon okosan elteszi az ellenkező irányba Milic mozgásával ellentétes sarokba, és kiegyenlít 2 gólos hátrányból a Nürnberg. Drmic, aki a nyáron érkezett a Zürich csapatától, második gólját szerezte már a Bundesligában. 65. perc. Visszafejelt labda. Bizonytalankodnak a védők, aztán mégiscsak kihúzzák egészen Eliáig, aki elleni kapásból, és ezzel 3-2 újra a hazaiaknak. Elia, hát ha egy üzletbe indul. A második gólja a mérkőzésen, és újra vezet a Werder Bremen. Az már más kérdés, hogy mindössze 4 percig Elia fejeli rossz helyre a labdát. Aztán egy indítás, és a befejezés tökéletes. Hlusek találatával ez 3-3. Kiyotake indította el Hluseket, és hiába az előny. Tökéletes ütemben indít a japán. Után újabb Nürnbergi lehetőség, a gólszerzése Milic bravúr. Pekár csúsztatta meg a labdát. Majd egy perccel később középre csúsztatott labda, majd egy remek lövés, és a kapufáról vágódik fölé. Drmic próbálkozott, az eredmény viszont már nem változott. 3-3, a Nürnberg 5. döntetlenjét ért el a bajnokságban.